Na hát, új helyszín. Úgy néz ki, hogy vége van a költözésnek, legalábbis egyenlőre, mert ez most egy átmeneti helyzet. Bekapcsolom a kis asztali lámpámat is. Említettem az előző videómban, hogy én költözni fogok. Hát az most már meg is történt a Dunántúlra. Még egyenlőre nem mondom hogy hova. De hát aki mondjuk így ismer Messengeren, vagy ilyesmi, azt tudhatja már. Közben szépen kapcsoljuk befele az eszközöket. És hoppá, itt van a regben egy Crest Audio 7001, a híres 01-es széria. Ugyebár ez volt a célja előtt, amit oly sokan istenítenek, hogy mennyire jó, és még a kopit is azt mondják, hogy valakinek hatalmas, hogy álma. Na hát ez annak az elődje, és ez az igazi Crest. Nem a célja. A célja is kurva jó egyébként, de az már valamivel úgy lightosabb. Ez volt az igazi ipari standard. Metallica, AC/DC a turnékon is ezeket a 7001-eket és a 8001-eket, esetleg 9001-eket használt, de majd erről lesz egy bővebb videó, mert nyilván lesz róla a bemutató videó, illetve még ami változás a regbe, hát ugyebár a Cube azt már láttátok, de azt betettem topra, már úgyis a Cube-okat fogja hajtani, mondom, akkor hajtsa a saját topládáját, hozzávaló végfokkal, illetve alulról szerelt csatitálca, amit én imádok. Mert nekem Hero-ton van, hogyha felül van a csatlakozótálca, azt így rálog a kábelek, vagy a végfokra a kábel, azt nem látom a kivezélés, meg minden, én azt nem szeretem, de végre meg tudtam úgy csinálni, hogy a végfoknak a segge ne legyen levegőbe, hanem szépen alátámasztottam, és alulról tudtam szerelni a csatlakozótálcát. Azért is van egyébként még nekem nagy mákom ezzel a rekkel, mert igaz, hogy Labgruppen FP 6004-hez való, így ugyebár az oldalsó sín is, mert erről is van benne egy sín, hogy fel tud fogadni ugyebár a végfoknak azt a kis szárnyát. Igaz, hogy rossz helyen van nekem, de hátulról is van benne sín, úgyhogy sok lehetőségem van úgymond befogadni így végfokot. Ez volt a mákom ezzel, és ezért tudtam könnyen alulra szerelni. De mindegy, én nem szeretem felülről, egyébként eddig nem is volt, mert én mindig is plusz kontakttíva forrásnak tartottam, és annyit nem hangosítok, hogy nekem mindenképpen ezt meg kell spórolni, hogy ne hátulról dugjon be, hanem előről. De most adott volt a csatlakozótálca, adott voltak a csatlakozók, adott volt a Neutrix Peakon csatlakozó, mert azt is kaptam, mármint az ajzatot, úgyhogy akkor már miért ne. Megcsináltam így szépen. Nekem sose volt csatlakozótálcám így regbe. Kunnal csináltuk egy időbe, de utána elvetettük. Úgyhogy, ja, szépen sorra kapcsolgassuk be a berendezéseket, mert kicsit zenélünk. Imádom ezt a pultot. Úgy kapcsol be, mint egy kontroller. Ja, hát igen, ezt hallgattam, de mindegy. Most tesztelni lehet, ez is jó lesz, de majd inkább valami normálisabb minőségbe fogunk zenélni. Közben a falu hangokat lehet hallani. Szépen lecsendesedik. Hát a proci az úgy van beállítva, keresztezési frekvencia 100 Hz, szubokat 30-ig engedem, mert az is van a leírásában, topok meg 20 kg-ig mennek föl. Ott van egy felső vágás is, mert 22 kHz-ig engedni a proci, de addig felesleges engedni, úgyse hallom. Úgyhogy, hát hogyha már itt van ez, akkor... Szóval megyünk valami normálisabb zeneforrásra. Hát jó, azért ezt nem rakom be. Mindegy, majd keresek még valamit, egyenlőre jó az is, de nem YouTube-ról fogok tesztelni. Nem illik. Hát, bemenő is majdnem megvan nulla, úgyhogy... Egyébként jó ez a végfok, szubon ilyen morgós hangja van, ilyen, nem tudom, más, nehéz megfogalmazni. Hogyha jól tudom, az első két szignáled akkor villan ki, amikor elértük a kimeneten a 4 wattot. De majd ezeket majd megnézem a bemutatóra, mert annyira még nem néztem utána. Most csak kipróbáltam. Ja, és a másik indok, lentebb halkítjuk.
Azért van csatitálca, mert a Crestnek nincsen speak noise-ota hátul, úgyhogy csavaros, úgyhogy mindenképpen kellett a csatitálca hozzá, de hogyha már van, akkor miért ne? Igazából. Most megcsináltam normális alapanyagokból, így már nem félek, hogy kontakthiba lehetőség, mert egyébként ezek a kínai salos ajzatok voltak benne, nem tudom, hogy fókuszál ez a telefon. Előre is bocsi egyébként a képminőségért, meg mindenért, mert és a 10 éves Samsunggal veszem föl, mert telefonomban aksit kell cserélni, de már hamarosan az is meg lesz a napokban, meg tudom csináltatni, mert nem én fogom. Úgyhogy ez egy kis bejelentkező videó egyébként, hogy nem haltam meg, élek, lesznek videók, csak most már más helyszínről. Mit csinál a parasztember? Nincsen asztal? Van salgópolc? Csináljunk salgóból asztalt. Igaz, hogy így be kell pótolni, mert nem akartam elvágni a lábat, hogy ennyiben rövidebb legyen, mert polcnak akarom majd használni. Bepótoltam egy fadarabba. Jó van, az nem? Falura. Úgyhogy itt sír a többi végfog. Hát azok most nincsenek használva. Tau X szegény. Kivettem a regbe, ide raktam le, talán nem lesz baja. Meg egy 800 is van itt a cuccok közt. Igen, itt vannak lomok, hát most költöztünk aztán, meg nincsen minden elpakolva. Megvillant a 4 watt. De azért már van hangerő. Dobok még éppen csak villognak a procin. Rendesen melkason érezni. Adjunk neki egy kicsit még. Most nézem, hogy ment az XT-en a limiter, azért nem tudom jobban pirosba vinni. Egyébként a Cresten először egy limiter lép be, és utána kezd el klippelni. Hú, nem semmi. Nem semmi. Nyugi, ennyitől semmi baj nem lesz, hogy néha-néha bevinna a klip. Mert én nem így szoktam járatni normálisan, bármikor megyek rendezvényre, mindig állítok egy normális limitert, és a limitert is csak úgy használom, hogy néha éppen bevillan, de csak a sárga, nem a piros LED, csak a sárga. Úgyhogy én nem szoktam ezt így hajtani, csak most így állatkodunk egy kicsit. De ennyitől semmi baj nem lesz amúgy. És az érdekes, oké, lehet garázsba vagyok, és azért, de basszus, ezek a topok kurva érzékenyek. Vagy most a Dinától szoktam el, mert Dinakortól ezek a topok kurva hangosak, de most ez a 2 szub bőven elég a 2 topláda alá. Nem rossz. Fasza. Na megnézzünk egy normális minőségű zenét is. Azért meg tudsz szólalni.
Azt elfelejtettem mondani először, hogy azért tűnik féloldalasak a kereszt, mert az egyik hangszerbolt által forrasztott kábelemben ellenállás van történetesen ezen a csatornán. Így az egyik kábelnek nagyobb az ellenállása, mint a másiknak, és ezért egy pici féloldalasság van jelen. Amit elfelejtettem megforrasztani, pedig most csináltam néhány kábelt, de tudom, hogy melyik egyébként ez a... Ebben a piros kábelben van az a hiba. Hogyha azokat majd szétszedem, azt újra forrasztani. Egy picit visszavágok, és szépen újra fogom forrasztani. Kivezetésben még sehol nem vagyunk, de hát most nem is az a célja. De én nagyon meg vagyok elégedve ezzel a végfokkal. Picit hallgatunk. Nagyon jó, tényleg nagyon jó szubos hangja van. De hát híres ez a széria. Amúgy is erről. Meg hát meg is van tömve a belseje rendesen. Én ez nekem nagyon tetszik ez a végfog. És egyébként azt hittem, hogy kevés lesz. De most, ahogy így hallottam, oké, garázsban vagyok és nem kültéren, de nekem ez a teljesítmény bőven elég 2 szubra. Szóval 2 szubos teljesítményeket simán el tudok vele vinni. Ez így nem egy... Ja, és teszem hozzá, hogy a 2 szubos rendezvény, de kell a Craft, 2 ohm stabil. Hídba vágom, a 2 szubot rá párhuzamba, és lesz a híd 4 ohm, 1500 watt vagy mennyi. Úgyhogy nem megy, akkor már ki lehet belőle hozni Craftot. Így meg, hogyha jól tudom, 2500, de majd utána nézek. 2550. De majd megnézem a keresztbemutatóra, mert már régen néztem a specifikációit, mert én ezt már, hogyha jól tudom, egy hónapja megvettem, csak eddig ki se próbáltam, mert költöztünk és le volt tárolva. Úgyhogy, ja. De nem bántam meg, nagyon fasz a végfog. És terveim szerint a Cube-ot szerintem nem fogom eladni, de itt 2 darab kereszt lesz. Vagy egy 8001, hát 9001-ben nem reménykedek, mert az szinte lehetetlen, de vagy egy 8001, vagy még egy 7001, vagy egy 6001, de az is ritka, vagy egy 4801 topra. Szóval 6001, 7001, 4801 topra, vagy hogyha ez kerül fel topra, akkor meg 8001 vagy 9001. Ezekre nagyon vágyok, de ritkák, az a baj. Főleg az, ami toroidos. Mert ugyebár ezek eredetileg hiperszíl trafóval voltak szerelve, mert ezek annyira régiek, hogy még akkor nem toroidoztak. De ez már egy toroidos verzió, úgyhogy ez egy valamivel üzembiztosabb, mert újabb. Úgyhogy, ja, nem bántam meg, kurva jó végfog. Szubra is nekem nagyon tetszik. Egyébként topon sem volt rossz, mert próbáltam azt még a videó előtt, hogy csak ugye a 2 Cube-ot rákötöttem. De mondom, hát videóban akkor megcsinálom így normálisan a rekket, mert akkor még csak a rek tetején volt a végfog, meg ilyesmi, de majd a bemutatóra kiveszem, megnézzük a belsejét, meg majd ott is tesztelgetjük egy kicsit. Aztán annyi. Hátulról, hát igen, a Cube-ban benne vannak a gagyi speakerok, de hát oda rendelődik megfelel a neutrik. Úgyhogy, ja, ezekkel van egyébként gond. Ezeket is ki fogom szedni, ezt újra fogom forrasztani innen, mert néhány videóban a PK-nál is látszott, hogy az egyik AGR néha kicsit kevésbé villant be, mint a másik. Hát az amiatt a kábel miatt van, egy hangszerboltos forrasztás, és mindig elfelejtem megcsinálni, pedig most csináltam egy csomó kábelt megint. Úgyhogy, na. Alakulnak a dolgok. Imádom a hangját.